Kis riporterekkel és kis operatőrökkel telt meg a Makói Városi Televízió stúdiója ma délelőtt. Stúdió látogatáson jártak ugyanis a Makói Óvoda Erdélyi Püspök utcai épületének nagycsoportos ovisai, akik csak a foglalkozásokról tanulnak és több makói munkahelyre látogatnak el. Jártak Varodában, lakatos műhelyben, lószerszámkészítőnél, ma pedig a televízió szakma rejtelmeibe kukkantottak be. Most ebbe a két hétben a foglalkozások témakörbe dolgozunk a gyerekekkel, és próbáltunk minél több munkát, illetve foglalkozást megnézni, betekintést nyerni a szakmákba. Úgy gondoltuk, hogy ez egy kicsit így izgalmasabb, hogyha a gyerekekhez közelebb visszük a különböző foglalkozásokat, mint ha csak ott bent az óvodába beszélgetünk róla. A gyerekek láthatóan nagyon élvezték a stúdió bejárást. Mindent kipróbáltak, amit csak lehetett. Voltak, akik riporteri pályafutásukat kezdték meg, mások az operatőri munka rejtelmeivel ismerkedtek. A bátrak még verset is szavaltak kameráink előtt. És hogy tetszik, amit itt láttok a tévében? Szép. Neked? Nekem is szép. És mi az, ami nagyon tetszik? Mi tetszett eddig a legjobban? A lámpák. Igen, neked? Nekem a kamera. És miért? Mert szép nagyok. És milyen dolog volt az, hogy láttad itt magad a tévébe? Furi. A televízió eszközeit, a stúdiót és az itt zajló munkát Rácz Csaba ügyvezető igazgató mutatta be. A Városi Televízió mindig is nyitott volt, tehát korábban is voltak már akár általános iskolás, akár középiskolás csoportok. Nálunk egyetemisták, főiskolások pedig gyakorlatot szoktak rendszeresen nálunk végezni, akár hónapokon keresztül. Most első alkalommal kaptunk felkérést arra, hogy még kisebb korosztály, tehát az óvodások is eljöhetnének szétnézni itt a Városi Televízióban. Ugye az óvónők megkerestek engem ezügyben, mert különböző foglalkozásokról tanulnak, és úgy gondolták, hogy érdekes lehet, hogy egy televízió hogyan működik. Hát igazuk is lett, hogy elnézzük a gyerkőceket, nagyon jól érzik magukat, megmutattuk nekik, ugye az ő szintjükön megpróbálva elmagyarázni nekik, hogy hogyan működik a televízió. Nagyon tetszik nekik a kamera, a lámpa, a mikrofon, nagyon sokan próbálgatják most az operatőrködést, de hát riportokat készítettek, úgyhogy nagyon aranyosak. És azt gondolom, hogy sosem elég korán rávezetni őket arra, hogy hogyan kezeljék majd a médiát nagykorukban. Nem misztifikálják, hanem tudják, hogy hétköznapi emberek készítik ezeket a műsorokat, és hogyha van kedvük, akkor ők is elindulhatnak majd ezen a pályán. A kicsik stílusosan kameráink előtt búcsúztak a televíziótól. Maradj!